Rebel is az utolsó, illetve Muffin az utolsó, bocsánat, Muffin is bent van. Start elindult a Gábri Kantal emlékverseny handicap 1600 méteres távon. A jó startot követően Beauchamp Opál tör az érre, Beauchamp Opál Skydiver, Billy Tiger triója az első három helyen, majd Rolex Boy, akivel ezúttal próbál várásra lovagolni, majd Stefan Budovics kívülről, szerencsalag belül pedig Muffin az, aki megérkezik mellé. A sor végén 2-3 osztas hátrányban Rebel és Beauchamp Opál még mindig az élen, a két bokoridomítás egyelőre a mezőny frontjában, Beauchamp Opál, Billy Tiger, Skydiver, Rolex Boy az első négy helyen, majd jön Muffin, Muffin mellett fél osztal szerencsalag, Rebel is pedig változatlanul a sor végén, de egyáltalán nem kiszakadva, mind a hét ló nagyon közel egymáshoz egy bolyban, Beauchamp Opál mögött próbálnak közelebb zárkózni a többiek, de egyelőre Beauchamp Opál tartja vezetőjét, sőt egy picit próbál szökni talán a kanyarban, Beauchamp Opál előnye 2-3 osztasra és hízik Billy Tiger mellett, belül elmenni látszik Skydiver, Beauchamp Opál, Skydiver, Billy Tiger az első három pozícióban, mert közben Rolex Boyt feltartották, Muffin pedig a mezői második feléből igyekszik majd feljebb zárkózni, szerencselovagot nagyon erősen kell lovagolni, Rebel is még mindig a sor végén, de Rebel is nagyon könnyedén jön, próbál majd talán a falon utat találni vele, Stanislav Georgiev, Beauchamp Opál, a startok kezdve vezet, Muffin érkezik meg szép lassan most már mellé, Beauchamp Opál, Muffin, Skydiver, Rebel is indul meg az utolsó métereken, Billy Tiger visszacsúszik a sor végére, a távoszlophoz érve megindul belül Muffin, Muffin óriási rendülettel az élen van, Muffin fogja megnyerni a Gábri Kantal emlékversenyt, Rebel is az utolsó 100 méteren talál magának utat, ez a második helyre elegendő, Muffin, Rebel is és Beauchamp Opál az első három. 1-7-5, tehát a befutási sorrend, aztán jön Skydiver, és föl kellett tartani sajnos Rolex Boyt, le is szállt róla ifjú fejes Lajos. Remélhetőleg olyan komoly baj nem történt, de... Hát igen, kihagyás után futott, és mondtuk, vagy beszéltünk, pedzegettük ugye a derbi formát, a kihagyást, hogy azért nyilván nem volt rendben aló, és nem véletlen azért, hogy nem futott, azt hiszem, közel 3 hónapig, hát úgy tűnik, hogy azért nem múlik el teljesen nyomtalanul, és feltartott, és reméljük, hogy időben tette még mindezt, és valóban csak egy komolyabb rándulásról, vagy lesántulásról van szó. Hát Muffinnak jól alakult a verseny, Rebelisnek is ugye a falon talált utat, és hát esélyeshez méltó módon 65 kiló ellenére simán ér haza. 1-es, 7-es, 5-ös, a Rebelis megfutja azért a jobb formáját, de hát kivel, hanem Georgievvel tegye meg mindezt, ugye már nagyon ígéretes volt, ahogy a befutóra ráfordultak, nagyon könnyű.